Gyermekem, te ma ott egy történelmi eseménynek lehetsz részese, ugyanis most nézed a fiúnak az ezredik videóját a YouTube-on. Yay! Hát gyermekeim, ide is elérkeztünk. Ezredik videó és társai. Jó, nem azt mondom, kicsit nyilván sefteltem vele, hogy így jön ki a történet. De furcsa, hogy így itt állok most, és épp ezt dumálom. Mert azt sem tudom, hogy mit mondjak, tehát furcsa az egész. Kezdjük azzal mondjuk, hogy milyen érdekes volt ez az év, hogy igazándiból ez is ilyen achievementekről szólt nálam. Tehát elértük ugye a 10 000 feliratkozót, sőt lassan a 20 000-et is már, aztán a 10 millió összmegtekintést, meg még sok minden mást, tehát a 1000 like, 10 000 like, anyám kénye egy-egy videóra, mondjuk az már tavaly is megvoltak, de hogy itt állunk, és rálok, és ezredik videó, megmondom az őszintét, elkezdtem ezt a dolgot, de soha nem gondolkoztam azon, hogy én egyszer fölpakolok 1000 videót a YouTube csodálatos platformjára. Mondhatjuk azt, hogy valamivel több, mert ugye voltak, amiket letöröltem, voltak, amiket letiltott, ilyen-olyan dolgok miatt, de na, tehát ez itt van, ez fönnmarad, és akkor most már hivatalosan is 1000 videóban fönn a csatornán ezzel együtt, úgyhogy érdekes és furcsa érzés, megmondom az őszintét. Tényleg már a 10-nél még annyira nem is gondol bele az ember, hogy ő is fölraknom 10 videót, és mekkora már, tehát ezek is ilyen kis achievementek, és társaink is apró jóságok, meg a 100-dik, ott már ugye egy kicsit úgy voltam vele, hogy na ez oké, már 100 videó, de arra nem csináltam külön videót, mert az hát elég hamar el lehet érni, főleg shortokkal, tehát most is igazándiból elég hamar el tudtuk ezt így érni, és nagyon megindultunk, macska, gyere ide! De igen, gyermekeim, és 1000 videóba került, és 7 évvel, hogy eljussak oda, hogy én most itt álljak, 18 000 feliratkozóval jelen pillanatban, és tényleg furcsa érzés, tehát nem tényleg azt sem tudom, hogy mit mondjak az a baj, mert annyira furcsa ez az egész nekem. Ugye amikor annól elkezdtem, akkor még nem vettem olyan halál komolyan, tehát nyilván megvoltak ezek a kis álmok, hogy akkor majd ennyi, meg annyi feliratkozó, meg ekkor, meg akkor, meg így, meg úgy, meg amúgy, de olyan nagyon halál komolyan nem vettem, csak ugye tavaly augusztusban kezdtem el kicsit úgy, hogy na, akkor most már kezdjünk vele valamit. Meg hát az a 2017-18-as időszak, amikor szanaszét streameltem, az anyam még azt mondom, hogy na ott is van, hogy jaj, milyen sok feliratkozót szerzek, meg hogy milyen faszán éreztük magunkat ott a streamekben, az volt még egy olyan időszak, de úgy általában csak ilyen kis bullshiteket, hülyeségeket, butaságokat pakoltam fel össze-vissza, ugye a Hyper Super Minecraft-ra akartam összpontosítani, aztán itt-ott jött ez is az is, tehát nem volt egy egységes kép a csatornámnak. A hosszú videók nem most is problémás, de próbálom fixálni és javítani a dolgot. Hát a shortoknál, HD-nek már összejött ez az egész történet, aminek amúgy nagyon örülök. Megmondom az őszintét, bánom, hogy annó nem váltottam és nem néztem utána, hogy mi az, ami működhet, meg mi az, ami megy, mi az, ami nem megy, mi az, ami éppen trendi vagy sem, és hogy nem követtem a dolgokat, meg hogy végig a YouTube-ot és az egész rendszert hibáztattam arról, hogy mekkora szarság az egész, és én nekem azért nincsen megtekintésem, mert mostanság erre rájöttem, hogy nem, ez nem a rendszer hibája, ez az én hibám volt, hogy elbasztam, de így rájöttem és sikerült fixálnom, és hát na, gyermekeim, tehát ezredik videónál így azért rájöttem, hogy mi a hiba és mi a probléma, és addigra azért most már sikerült ugye egy kicsit kiavítanom a történetet. Tényleg nagyon bánom, hogy nem kezdtem el előbb ezeket a sortokat. Bánom, hogy nem kezdtem el előbb más témát keresni, mert hát láttam, hogy ez a Minecraftos telefonos gameplay-es történet ez nem fog bejönni, de mégis valahogy úgy éreztem, hogy én ezt erőltetni fogom. De csak megtaláltam én is az utamat. Nagyon jó példa erre például ez az úriember itt, ez az úriember. Neki most ugye
elég sok feliratkozója, tehát 200k plusz feliratkozója van. Na, emlékszem, tehát hogy ez a gyermek, ez még annó beton labda kihívás valami olyan videója volt a legnézettebb, és akkor ő is még mondhatni ilyen kis random bullshit-eket rakott föl. És emlékszem, hogy nekem volt pár száz feliratkozom, és ő bemászkált a streamjeimre, akkor volt neki 15-6 ezer, tehát egy nagyon jó példa arra, hogy ő nagyon... Hát nem azt mondom, hogy nagyon hamar, de hogy jócskán előttem megtalálta azt, amit keresett. És hát megmondom az őszintén, egy picit irigyem is a srácot, mert hát azért 200k plusz feliratkozó az nekem is jól jönne, de most megpróbálom én is követni őt és az összes többi előttem feltörekvő youtubert, mert ugye nem egy-kettő emberke van, aki később kezdte, mint én, és sokkal többre vitte. Hát reméljük, hogy egy nap én is közéjük állhatok, és közéjük tartozok majd, de addig is értékelem, ami van, meg becsülöm a történetet, de mindig többre vágyok, és mindig fogom csinálni a dolgokat, és be kell áldozni sajnos, tehát most is éppen aludtam 3 órát, mert éjszakából jöttem, de hát ugye tegnap meg aludtam 10-et, úgyhogy... Úgy voltam vele, hogy akkor be kell áldozni, mert a 2 napi anyagot kell megcsinálni, aztán most megyek vissza dolgozni megint éjszakára, úgyhogy nagyjakáim ilyen az élet, sajnos be kell áldozni néha dolgokat azért, hogy elérd, amit akarsz, de úgy fes, hogy szép lassan oda jutok én is, és ez igazándiból ez az 1000 videó, ez egy ilyen kis mérföldkő jel arra, hogy igenis haladok és csinálom és megyek, mint az állatkert, mert muszáj. Úgyhogy gyermekeim, rólam is példát lehet ilyen szempontból venni, úgyhogy csinálgassátok a dolgaitokat, lépjetek ki komfortzónából, tegyetek az álmaitokért, és így szépen azért meg lesz a nyoma, hogy mentek, és majd egy nap így visszanéztek, hogy basszus, akkor még csak ott tartottam. Tehát én is nagyon sokszor visszanézem a régi kis videóimat, és így nevetek, hogy há, ott volt kb. 10 feliratkozom, és hogy mennyire boldog voltam akkor is, na bele is, hogy milyen happy nem voltam, de változnak az idők, változok én is, változik a világ is. Lényeg, hogy tegyél az álmaidért most. Ez is nekem egy ilyen nagyon fontos üzenet saját magamnak is, hogy na most akkor itt van egy nyoma annak, hogy te csinálsz a dolgaidért, úgyhogy gyermekeim, ti is tegyetek így, és hát akkor nagyon örülök, hogy így már 1000 videón keresztül itt lehetek a YouTube-on, és itt szórakoztathatom a hülye fejemmel a kis kedves testeteket. Úgyhogy igen, köszönöm szépen a sok kedves kommentet, meg a lájkokat, meg a feliratkozásokat, meg mindenféle jóságot. És akkor nem sokára lesz majd ilyen merch, meg saját ruha, meg ilyen-olyan anyukám kínja, úgyhogy majd azt figyelgessétek a közösségi fület, mert most már csinálgatom a mintákat, már csak föl kell rakni az internetre, és akkor jó lesz. Na, úgyhogy aki nem iratkozódott fel, az iratkozódjon fel, mert amúgy most néztem, hogy itt amúgy jó 70x-80x%-otok még mindig nincs feliratkozva, úgyhogy amúgy a legtöbb nézőm az úgy visszatérő, tehát folyamatosan nézi a csatornámat, úgyhogy ne felejtsétek el megnyomni ezt a gombocskát, és akkor nagyon jó lesz nekem. Na, pápuszi néktek, és akkor találkozunk majd az 1000 akárhányadik videóban ismét. Na, pápuszka!